hogyan is működik. Ugye be van fogva a ló, húzza a szerkezetet, a kaszagépet, forog a kerék, és a kerékről a forgó mozgás ezen a fogaskerék rendszeren keresztül, ami egy átétel, átkerül ez a forgó mozgás erre az excenteres kerékre. Az excenteres kerékről pedig ez a farúd, próbálom mutatni, hogy látszódjon, így jobban látszódik. Ezen a farúdon ez a forgó mozgás átkerül magára a vágóasztalra, és akkor abból a forgó mozgásból lesz egy ide-oda mozgás, egy alternáló mozgás. Megpróbálom megmutatni, hogy ez hogy néz ki. Tehát innen lesz a forgómozgás egy excenteres megoldással azon a farúdon keresztül egy ide-oda mozgássá. És akkor ez a sor, ez maga a pengesor, ez mozog ide-oda, ezek az ujjak, ezek pedig állnak, egyrészt védik a pengesort, a mozgó pengesort, másrészt ezek is mint pengék szolgálnak, ezek az állókések vagy ujjak. Akkor még az emeltyűkről. Ez a picike itt. Ez a ki- és bekapcsoló. Tehát ebben a pozícióban ki van kapcsolva, azaz a kerekek. A forgómozgás nem kerül át a vágóasztalra. Ez a haladási pozíció, vagy szűk kanyarokban. És hogyha hátra van húzva, ez pedig a bekapcsolt pozíció. Tehát akkor újra kikapcsolva. Akkor van még itt egy ilyen emeltyű, a két nagy kar közül a kisebbik, mert itt van egy jóval nagyobb kar is mellette. Ez a kisebbik kar pedig arra szolgál, hogy lehet vele a vágóasztalt óra buktatni. Tehát lehet, látszik a videón, legalábbis remélem, hogy most maximálisan föl van emelve az ujjak, a vágóasztal, így meg le van süllyesztve. Hát, itt ezen a rossz, göröngyös, egyenetlen talajon az a jó, ha föl van emelve, de igazság szerint ez arra szolgálna, hogy a fű merre van dőlve, hogy szembe van dőlve a vágás iránnyal, vagy attól elfele van-e megdőlve. Na, akkor itt van a legnagyobb emeltyű, ez meg arra szolgálna, hogy próbálom egy kézzel művészkedni, hogy meg lehet vele emelni a vágóasztalt. Mire jó ez? Arra, hogy ha van valami akadály, egy tuskó vagy valami nagyon nagy egyenetlenség, akkor ki lehet emelni. És van még itt egy ilyen pedál, ami el van kicsit görbülve, meg ki van kopva a persely, azért nem egészen ott van, ahol kellene lennie. Ez arra szolgál, hogy két kézzel fogja a gyeplőt az ember, vezeti a lovat, vezeti a kaszát, és hogy ne kelljen az emeltyű karhoz, ehhez a hosszúhoz hozzányúlni, elég legyen csak az, hogy oda rátapos. De ez a kettő össze van kötve, tehát ez a lábpedál, meg a nagy emeltyű kar össze van kötve, ugyanarra szolgál, hogy fölemeli a vágóasztalt.
A kis fekete háromszögek sora az a pengesor, az alternáló mozgást végző pengesor, a fehérek az újak. A normál vágású az, amikor a 3 új jut a 3 pengére. Középvágású, amikor 4, és alsó vágású, amikor 5. Próbáltam fotót is mellékelni hozzá, tehát akkor itt van egy normál vágású, egy középvágású, de sajnos az alsó vágásúhoz nem találtam, nem tudtam mellékelni fotót. Nekünk a családnak egy középvágású van, nálunk humuszos homokon, ez gazra, lucernára, fűre egyaránt jó. Nyilván nincs olyan növénysűrűség, mint ahol jobb vízgazdálkodású a talaj, vagy csapadékosabb az éghajlat. De nálunk is csak úgy jó, hogyha éles a pengesor.